Jó napot kívánok! Tisztelettel köszöntök minden megjelentet 2025. február 25-ére összehívott képviselőtestületi ülésre. Szeretettel köszöntöm megjelent vendégeket, Dergez Lászlóné óvodavezetőt és Márton Szűcs Brigitta megbízott művelődési ház igazgatót is. Megállapítom, hogy a meghívó a szervezeti és működési szabályzatnak megfelelően került kiküldésre, és a határozat képességet is megállapítom, egy fő képviselő távollétében az ülés határozat képes. Béres Attila igazoltan van távol az üléstől. Megkérdezem, hogy a meghívóban szereplő napirendekhez van-e esetleg valakinek kiegészítése? Ha nincs, akkor nekem lenne egy. A külterületi útpályázathoz érkezett egy kivonat. Döntenünk kell, itt 5 zártkerti, illetve 4 zártkerti és egy külterületi ingatlan helyrehozási szám megjelöléséről a külterületi útpályázathoz. Ezt kérem majd az egyebekbe, akkor erről kell dönteni, vegyük fel akkor a napi rendekbe, az egyebekbe. Ha nincs más, akkor így ezzel a kiegészítéssel a napi rendet, aki elfogadja, ezt kérem készfenntartással szavazzon. Ellene nem volt, tartózkodás nélkül egyhangulag elfogadta a testület a napi rendet. Át is térünk az első napi rendi pontunkra. A Berzencei Zrínyi Miklós Művelődési Ház 2025 évi közművelődési szolgáltatási tervének és programtervének a megtárgyalása. Az írásos anyag előzetesen kiküldésre került. Én megkérdezem igazgatóasszonyt, hogy van-e kiegészítése hozzá. Jó, amennyiben nincs, akkor én átadom a szót a Szociális és Ügyrendi Bizottságnak, aki tárgyalta az ülésén az előterjesztést. Igen, a bizottság megtárgyalta az előterjesztést, és egy-két kis kiegészítést tettünk, igazából nem a tervezettel, hanem az intézmény kapcsolatosan, állapotával kapcsolatosan. Igazából elfogadta a bizottsága, megszavaztuk, elfogadásra került a napirendi pont. Köszönöm. A bizottsági ülésen ugye elhangzott a mellékhelyiségek állapota, illetve az épület állagának a kérdése. Ott megválaszoltam a kérdést, itt is elmondom, hogy jelen pillanatban tervezési szakaszban van az intézmény felújítása, úgy a tető szerkezet, illetve tető része, illetve a vizes blokkok és a vízrendszer átalakítása is. Ha a tervek elkészülnek, akkor a Magyar Falu, illetve hát a Top Plus maradvány pályázatba tudjuk érvényesíteni remélhetőleg ezt a szándékunkat, úgyhogy annak a kimenetelétől függ majd az épület felújítása, ami valóban elengedhetetlen, és 91 óta komolyabb átalakítás a mellékhelyiségben nem történt. Köszönöm. Kérdés az előterjesztéssel kapcsolatban van-e? Vélemény? Akkor, hogyha nincs kérdés, vélemény, akkor én megköszönöm igazgatóasszonynak a program összeállítását. A megvalósításához pedig mindenkinek kérem a segítségét is, képviselőknek, lakosságnak, és akkor szavazzunk a programtervről és a szolgáltatási tervről. Aki egyetért, az készfenntartásra szavazzon. Ellene tartózkodott, egyhangulag a képviselőtestület elfogadta a Berzencei Zrínyi Miklós Művelődési Ház 2025 évi közművelődési szolgáltatási tervét. Megköszönöm igazgatóasszonynak a jelenlétet is. Második napi rend az önkormányzat 2025. évi közbeszerzési tervének megtárgyalása. Szintén egy törvényi kötelezettség, a közbeszerzésekről szóló 2015. év 143-as törvény paragrafusai rendelkeznek ezekről a kötelező feladatokról, hogy mik azok a sarokszámok, amik 2025. január 1-től érvényesek, úgyhogy az előterjesztés írásban kiküldésre került, amelyet a pénzügyi bizottság tárgyalt. Én átadom szót az elnöknek.
Köszönöm a szót, polgármester úr. Igen, megtárgyalta a pénzügyi bizottság, és ahogy említette polgármester úr is, hogy ez egy törvényileg előírt vállalás, tehát egy kötelezően el kell fogadtatni ezt a közbeszerzési tervet, hogyha ebben a naptári évben tervezünk közbeszerzést lebonyolítani, és javasolja a bizottság ennek az elfogadását a testület irányába. Köszönöm szépen. Itt a kiegészítésben ugye olvashatjuk, hogy a Top Plus pályázatról, ami a belvízrendezésről szól Berzence esetében, egyelőre ez az a tétel, amiről szól jelenleg a közbeszerzés, hisz a külterületi utak pályázata az majd remélhetőleg az idei év feladata lesz majd. Én kérdezem, hogy kérdése van-e az előterjesztéshez a képviselőtársaknak? Vélemény hozzá? Ha nincs, akkor a határozati javaslatot felolvasva. Berzence Nagyközség Önkormányzat 2025 évi közbeszerzési terv tervezetének összeállításán figyelembe vettük ezeket a feladatokat. Én kérdezem, hogy aki az önkormányzat 2025 évi közbeszerzési tervét az egyes számú melléklet szerint elfogadja, az készfenntartással szavazzon. Ellene tartózkodott, köszönöm, egyhangú szavazással közbeszerzési tervet elfogadta a képviselőtestület. Harmadik napi rendi pont, szintén egy ilyen kötelező feladat, előterjesztés a polgármester 2025. évre esedékes szabadságának ütemezéséről. Itt szintén a 2011. évi 199-es törvény rendelkezik arra, hogy hogy kell a képviselőtestületnek megállapítani, mint munkáltatónak a polgármester éves szabadságát. Rendelkezik a törvény arról is, hogy 25 nap alapszabadság jár, és mindenre még 14 nap pótszabadság, amelynek az ütemezését a mellékletben kiküldtük. Ez is kötelező feladat, hogy meg kell határozni, és ettől csak különleges esetben térhet el a polgármester, illetve előzetes bejelentés alapján a testületnek engedélyezni kell, és minden év következő év március 31-ig az esetlegesen fel nem használt szabadságot azt ki kell venni, tehát nincs olyan lehetőség, hogy hallottunk ilyet az előző ciklusokban, hogy 5 évre visszamenőleg nem volt egy napot se szabadságon egy polgármester, és ki kellett utólag fizetni, tehát a törvény erre nem ad lehetőséget. Kérdezem a képviselőtársakat, hogy az előterjesztéssel kapcsolatban kérdés van-e, vélemény? Akkor aki egyetért a Berzence Nagyközség Önkormányzat képviselőteste, mint munkáltatói jogkör gyakorlója a polgármester 2025 évi szabadság felhasználását mellékelt ütemezett terv szerint jóváhagyja, az készfenntartásra szavazzon. Köszönöm. Ellene tartózkodott, egyhangú szavazással jóváhagyta az ütemtervét a szabadság nyilvántartásnak és felhasználásnak. Negyedik napirendi pont, szintén egy kötelező törvényi feladat, Berzence Nagyközség Önkormányzatának adósságot keletkeztető ügyleteiből eredő fizetési kötelezettségének megállapítása. Az előterjesztés írásban kiküldésre került, a képviselőtársaknak szintén az államháztartásról szóló 2011. évi 195-ös törvény rendelkezik erről a feladatról, hogy minden évben meg kell határozni az előre 3 évre, hogy milyen kötelezettséget fog majd vállalni a képviselőtestület. A mellékletben részletesen elkészítették a pénzügyes kollégák ezt a táblázatot. A pénzügyi bizottság tárgyát, én átadom Maronics Péter elnök úrnak a szót. Köszönöm a szót. Igen, megtárgyalta a pénzügyi bizottság, és javasolja a testületnek elfogadásra azt a napi rendi pontot is. Köszönöm. Kérdés? Vélemény van-e az előterjesztéssel kapcsolatban? Amennyiben nincs, akkor a előzetesen kiküldött határozati javaslatot, aki elfogadja, kérem készfenntartással jelezze. Ellene tartózkodott, egyhangulag a Berzence Nagyközség Önkormányzatnak adósságot keletkeztető ügyleteiből eredő fizetési kötelezettségek megállapítását elfogadta a képviselőtestület. 5. napirend, előterjesztés Berzence Nagyközség polgármesterének 2025. évi
kafetéria juttatás megállapításáról. Egy szintén a közszolgálati tisztviselőkről szóló 2011. évi 199-es törvény szabályozza, hogy milyen lehetőségek vannak a kafetéria juttatásával kapcsolatosan. Az előterjesztés részletesen taglalja a jogszabályi helyzeteket és a kötelezettségeket, lehetőségeket. Itt a kafetéria juttatás éves összege nem lehet alacsonyabb az életményalap, polgármester esetében a törvény szerinti életményalapot kell figyelembe venni 5-szörösénél, tehát 193.250 forintnál, és figyelembe véve Magyarország 2025. évi központi költségvetéséről szóló 2024. évi 90-es törvény 64. paragrafusában foglaltakat, tehát a 2025. évben nem haladhatja meg a nettó 400 000 forintot, és ezért a javaslat szerint hogy a polgármester kafetéria juttatása 2025. évben az éves keretösszeg maximumában 400 000 forintban legyen megállapítva. Kérdés van-e az előterjesztéssel kapcsolatban? Vélemény? Nincs. Akkor az kiküldött határozati javaslatot, aki elfogadja, kérem kézfenntartással jelezze. Ellene tartózkodott, egyhangulag elfogadta a képviselőtestület. Egy kicsit nagyobb feladat a következő napirendi pont, a 6. napirendi pont a költségvetésünk 2025. évi költségvetés megtárgyalása és elfogadása. Ugye előzetesen már a januári testületi ülésen tárgyalt róla a képviselőtestület, ott már voltak sarokszámok, amik ismertek voltak, illetve voltak, amik még csak körülbelül voltak meghatározva, aztán közben ismerté váltak. Ezekkel a számokkal, ismert számokkal került összeállításra a költségvetési tervezetünk, rendeletünk tervezete, amely kiküldésre került a képviselőtestületnek a megfelelő Excel táblázatokkal együtt, és azóta, amióta kiküldésre került ez az előterjesztés, 2 ismert szám került még elő, vagy jutott tudomásunkra, ugyanis a polgármesteri hivatal finanszírozásában kaptunk még egy növekményt, illetve a közművelődési intézművelődési háznál még van egy plusz normatív támogatás, egy 3 millió forint összegű bértámogatás. A polgármesteri hivatal esetében pedig a 45 millió helyett 47 millió 290 forintra jogosult az önkormányzatunk. Ez a hivatal létszámából adódó kiegészítési összeg, ugyanis törvény szerint a 2381 főre 6,76 az önkormányzatra az elismert létszám a tevékenységhez. Én kérdezem jegyző urat, hogy kiegészítése van-e a költségvetéshez? Lényegében kiosztott anyagot a polgármester úr által elmondottak alapján hogy módosítanunk szükséges. Mindez a kiadási és bevételi főösszeget is érinti, de olyan módon érinti, hogy mivel betervezésre került ennek a kiadási oldala, így a tartalékot fogja növelni a költségvetésen belül. Ugye a támogatása az önkormányzatnak több összetevőből adódik, ugye nagyobb része az állami támogatás, amik normatívához kötöttek, így az idei évben is ugye a bizottsági ülésen is elhangzott, hogy felül fogjuk vizsgálni azokat a mutatókat, ami alapján az önkormányzat a támogatást kapja, így különösen a zöld területek vonatkozásában, illetve a közterületek fenntartása, illetve az útfenntartások tekintetében. Ugye ez a rész az, ami meghatározza az állami támogatás részét felszorozva a normatívával. Ami jelentős még Berzence önkormányzata vonatkozásában az a helyi adóbevétel, ami bizonyos esetben áldás, de ugye a normatív támogatások tekintetében viszont az önkormányzatnak bevételkiesést okoz idézőjelbe,
mert ugye nem kapunk meg olyan támogatásokat, amelyikek az alacsonyabb iparűzési adóerőképességgel rendelkező települések megkapnak. Gondolok itt ugye arra, hogy az önkormányzatnak a szociális kiadásokat azt teljes egészében saját forrásból kell biztosítania, illetve több olyan normatíva van, ami az iparűzési adóerőképesség nagysága miatt csökkentett összegű, illetve vagy nem kapjuk meg, vagy töredékét kapjuk csak meg, mint a többi település, ahol ez a mutató ez alacsonyabb. Jelentős kiadást jelent az önkormányzat részéről az intézményeknek a finanszírozása, de viszont a bevételi oldala is az intézményfinanszírozásnak mutat olyan összeget, amiből az intézmények azért fenntarthatók. Ugye itt gondolok a bölcsődei ellátás, az óvodai ellátás, illetve a szociális étkeztetésre, aminek a normatív támogatása azért megfelelő ahhoz, hogy az ellátások azok megfelelő színvonalon kerüljenek biztosításra, illetve ugye az intézményen belüli gyermekétkeztetésre is, a szociális étkeztetésre, illetve a gyermekek szünidei étkeztetésére is az állam biztosít normatívát. Ugye ezeknek a felmérése történik, felmérése az előző évben már megkezdődik a hivatal szempontjából, hogy ezek a mutatók a 2025-es évre hogy fognak állni. Ennek a pontosítása ugye ez 2025 év elején történik meg, és akkor derül ki, hogy az önkormányzat milyen bevételre számíthat ezen feladatok ellátása tekintetében. De ami nagyobb problémát okoz a fenntarthatósági szempontból, az ugye már említettem, a szociális kiadásoknak a finanszírozása, illetve ugye a művelődési háznál keletkező olyan nem hiány, olyan finanszírozási elmaradás, mert bevételként nagyjából kicsivel több mint 5 millió forinttal számolhatunk normatív alapon, plusz ugye bérkiegészítést is kap az önkormányzat, de viszont a művelődési ház vonatkozásában előírt foglalkoztatotti létszámhoz viszonyított bevétel így is rendkívül kevés ahhoz, mint amennyiben az önkormányzatnak ez valójában kerül. Tehát itt azért jelentős összeggel ki kell egészíteni a fenntarthatóság szempontjából az intézménynek a költségvetését, illetve ugye a szociális kiadások, ami a tavalyi évben is 28,5 millió forintot emésztettek fel, ugyanezt az összeget terveztük az idei évre is, és ezt teljes egészében viszont nekünk kell kigazdálkodni. Na most ugye tavalyi évben jelentős kiadás volt a szolidaritási hozzájárulás az önkormányzat szempontjából, akkor közel 48 millió forintot kellett kifizetnünk, az idei évben ez 39 millió forintra csökken, de viszont bizonytalanságot kelt még az, hogy a versenyképes járások program vonatkozásában a részletek azok csak, ha minden összeáll, akkor márciusban fognak az asztalra kerülni, hogy mik azok az esetleges befizetési kötelezettségeink, amit ezzel kapcsolatban teljesíteni kell, ha egyáltalán lesz ilyen, illetve járási szinten ez a befolyt összeg mire kerül majd felhasználásra, ugye az a járáson belül hivatallal rendelkező polgármestereknek a döntése fog kelleni. Összességében azért megállapítható, hogy az önkormányzat gazdálkodása biztos alapokon nyugszik, sok színű, sokféle feladatot tud ellátni, tud biztosítani a lakosság részére, illetve tud olyan szervezeteket is támogatni az önkormányzat, amelyikek szintén hasonló fontos feladatokat
látnak el a lakosság számára, gondolok itt az egyesületekre, civil szervezetekre, illetve a lakosság részére tud olyan ellátást biztosítani adott helyzetbe, ami bizonyos élethelyzetekben azért megoldást tud jelenteni, illetve segíteni tud a családok részére. Amennyiben kérdés vagy hozzászólás van, akkor szívesen válaszolok, ha tudok. Köszönöm. Az előterjesztést a pénzügyi bizottság tárgyalt, én átadom a szót elnök úrnak. Köszönöm a szót, polgármester úr. Megtárgyalta a pénzügyi bizottság a 2025 évi költségvetést, és ahogy jegyző úr is elmondta, hogy azért vannak itt még bizonytalansági tényezők, ugye gondolok itt a központi bevételekre, amik még ugye nem csak tervszámok vannak belőle, és ugye évközben ez biztos, hogy módosulni fog, de én is azt gondolom, meg a bizottság is azon a véleményen van, hogy abban az helyzetben vagyunk, hogy szerencsés helyzetben vagyunk, hogy a bevételi és a kiadási oldalunk az egyensúlyban van, tehát nem kell hiánnyal terveznünk az idei évi költségvetésünket sem, amiben a bizottságban volt ugye egy kisebb vita és civil szervezeteknek a támogatása, tehát ugye erről kellett még szavaznunk, de ez is megtörtént, és ezekkel a javaslatokkal javasolja a bizottság elfogadásra az idei évi költségvetést a testületnek. Köszönöm. Még kiegészítésképpen annyit, hogyha esetleg valaki megnézi a táblázatokat, ezt a bizottságon is említettem, hogy ez a belterületi vízrendezésnek az összege, amit vissza kellett utalni, nem csak nekünk, nyilván minden önkormányzatnak, a pályázati összeg, amiről az adósságot keletkeztetőkbe tárgyaltunk, vagy szavaztunk az előtt, az már nyilván nem szerepel benne a költségvetési sorokban, hisz jelenleg nem áll a rendelkezésünkre, központi számlára visszakerült, ezért nincs is megjelenítve. Köszönöm. Kérdés van-e a képviselőtársaktól a költségvetés tervezettel kapcsolatosan? Vélemény? Tergesz György. Hát vélemény és javaslat egyben. Tehát a véleményem az, hogy amit itt valóban elhangzott, hogy ez egy elég biztos alapokon álló költségvetésnek nézünk elé. Valóban úgy van, hogy én most már a 27. költségvetésnél vagyok itt. Még olyan egyszer se volt, hogy az pont úgy teljesüljön. De hát az élet az ilyen. Tehát ugye azért vannak ezek a módosítási lehetőségek, amikkel majd élni is fogunk. Valóban itt tényleg itt egészen kemény viták, veszekedések voltak régebben, amikor de tárgyalás volt. Csak azt mondom, hogy körülbelül mennyit változott a világ. Volt, amikor az iskola is hozzánk tartozott, és ilyen 400 milliós költségvetésünk volt. Most ez több mint 1 milliárd az iskola nélkül. Csak hogy az arányok, hogy vannak, és ez nem azért, mert annyival több minden van, hát annyi ilyenek az árak. De hát azért nekünk biztos a költségvetésünk van, tartalékunk is. Emlékszem volt, amikor az önkormányzatokat rendeleti határozattal kellett arra kényszeríteni, hogy mennyi tartalékot kellett képezni, akkor is, ha nem volt, tehát ilyen virtuális tartalékok voltak, és amik emlékszem, 2 milliók meg ilyenek. Most ahhoz képest a mostani 121 millió, ha jól emlékszem, most ezzel a plusz pénzekkel, azért azt hiszem, hogy ez lényegesen nagyobb. És amit mondtam, hogy a javaslat, ugye a költségvetésben nem szerepel a közalkalmazottaknak, illetve a szerződéses alkalmazottjainknak a kafetéria juttatása. A hivatalban dolgozó köztisztviselőknek ez ugye törvényi előírással jár, a közalkalmazottaknak, ugye mikor régen még mindenki az volt, ő nekik nem járt, és örök életben ezen ment a polémia, hogy ez miért nem, ez azóta se oldódott meg. Én javaslom, hogy igenis kapják meg a közalkalmazottak és a törvényhatással a szerződéses, nem tudom, van egyáltalán itt olyan. Ja, közművelődés dolgozóik, ugye ők azok már nem közalkalmazott. Munkatörvénykönyves, na igen. Na én is az vagyok, de mindegy. Az egészségügy is ez. Tehát a munkatörvénykönyveseknek. Ez nem olyan túl nagy létszám, ami én szerintem
megrengetné a költségvetésünket egyrészt, másrészt meg én úgy gondolom, hogy mint régen is mindig azt mondtuk, hogy a köztisztviselők ugyanúgy a mi alkalmazottaink, mint a közalkalmazottak, illetve a munkatörvénykönyv alá eső szerződésesek is. Én javaslom, hogy kapják meg ugyanazt az arányt, azt, amit ugye eddig is kaptak, mert eddig ugye, jól tudom, minden évben megkapták. Talán egy év volt, amikor nem kapták meg, nagyon régen. Ebben Berzence amúgy is a járásban élen járt. Én úgy gondolom, hogy most is adjuk meg, megtehetjük. Köszönöm. Egyéb vélemény? Én annyit egyetértek képviselő úr javaslatával. Átdolgozzuk, megvizsgáljuk és elő fogjuk terjeszteni a költségvetés módosításával. Jó, bele lesz véve akkor mindenkinél. Jó. Ugye hirtelen mik vagyunk? Munkatörvénykönyvesek esetében ugye ott más a szabályzás, mint a köztisztviselők esetében, tehát akkor a maximum adhatóra terjesszük elő? Jó, rendben. Ők még közalkalmazottak, igen. Igen, jó. Rendben, köszönöm. Egyéb vélemény? Amennyiben nincs, akkor én kérdezem, hogy ezekkel a módosításokkal, amik itt a képviselő úr részéről is elhangzott, illetve jegyző úr kiegészítésével, aki elfogadja a 2025. évi költségvetésünket, az készfenntartással jelezze. Ellene tartózkodott, egyhangú szavazással elfogadta a képviselőtestület. Köszönöm szépen. 7. napi rendi pontra térünk át, az óvodai beíratás időpontjának meghatározása. Tehát itt a Nemzeti Köznevelésről szóló 2011. évi 190-es törvény rendelkezik szintén arról, hogy képviselőtestületnek, mint fenntartónak meg kell határozni az intézményben a beíratások konkrét időpontjait. Ez az előterjesztés elkészült, és jegyző úr még mellékelte mindenféle törvényi feltételt, ami a hirdetményben meg is fog jelenni, és ezt az előterjesztést mindenki írásban előzetesen szintén megkapta, és a Szociális és Ügyrendi Bizottság tárgyalta. Én átadom a szót Nézics László bizottsági elnöknek. A bizottság tárgyalta ezt a napirendi pontot, és javasoljuk az elfogadását a testületnek. Köszönöm. Kérdés van-e az előterjesztéshez? Vélemény? Akkor a hirdetmény szövegéből kiemelve a pontos dátumokat, akkor felolvasnám. Tehát önkormányzat fenntartásában működő Berzencei Szent Antal óvoda, bölcsőde és konyha nevű intézményben 2025-26-os nevelési évre vonatkozóan az óvoda köteles korba lépő 2021. szeptember 1 és 2022. augusztus 31 között született gyerekek óvodai beíratásának időpontja 2025. április 22-től 2025. május 5. napjáig, 2 hétfőig történik. A beiratkozás személyesen az óvodában történik, az ott található beiratkozási nyomtatványok kitöltésével és a beiratkozáshoz szükséges dokumentumok bemutatásával. Aki ezzel a határozati javaslattal egyetért, kérem készfenntartással jelezze. Ellene tartózkodott, egyhangulag elfogadta, és akkor ez fog kihirdetésre kerülni, ez a beiratási időpont. Köszönöm szépen. Köszönöm intézményvezető asszonynak a jelenlétét. 9. napi rendi pont, beszámoló a Berzencei Polgármesteri Hivatal 2024. évi munkájáról, viszontlátásra. Előterjesztő Boti Ferenc jegyző, én átadom a jegyzőnek a szót jegyző úrnak. Lényegében kiosztott írásos anyag az részletesen tartalmazza a Polgármesteri Hivatal 2024. évi tevékenységéről szóló
beszámolót. Én különösebben szóba kiegészíteni nem kívánom, mert szerintem így is elég bőséges lett. Ha esetleg valakinek kérdése van az anyaggal kapcsolatban, arra szívesen válaszolok. Köszönöm szépen. Az előterjesztést a Szociális és Ügyrendi Bizottság tárgyalta, átadom a szót a bizottság tagjának, Nézis Lászlónak. Igen, megtárgyaltuk ezt a napirendi pontot is, és javasoljuk, hogy a testület fogadja. Köszönöm. Kérdés, vélemény van-e az anyaggal kapcsolatosan? Amennyiben nincs, akkor a határozati javaslatot, aki elfogadja, azt kérem készfenntartással szavazzon. Ellene tartózkodott, egyhangú szavazással elfogadta, és akkor hibát vétettem, ugyanis kifelejtettem a 8-as számú napirendi pontot, arról nem készült írásos előterjesztés, tehát a 8-as számú napirendi pontra kerül sor tájékoztató a képviselők vagyonnyilatkozat tételi kötelezettségének teljesítéséről. Ezt a Jogi Ügyrendi Bizottság, Szociális és Ügyrendi Bizottság tárgyaltán átadom szót akkor a bizottság tagjának. A vagyonnyilatkozat tételi kötelezettségnek mindenki határidőre eleget tett, és igazából ennyi. Köszönöm. Mindenki jogosan gyakorolhatja a képviselői teendőit, erről nem kell szavaznunk. Ez egy tájékoztató volt. Köszönöm szépen. Nem, véletlen hagytam ki, mert néztem, hogy nem a napi rend szerint, hanem előterjesztés. És akkor most van a 10-es napi rendi pont, ami pedig tájékoztató a képviselő testület 2 ülések között hozott polgármesteri döntésekről, intézkedésekről és fontosabb eseményekről. Az a 11-es. Jó, utána jön. Igen. Bocs. Jó, az a 11-esre van. No, tehát a 2 ülés közötti tevékenységről a rendkívüli segélykérelem 11 fő részéről érkezett az elmúlt képviselőtestületi ülés óta. 9 személy részére került pénzbeli támogatás meghatározásra, 2 fő 20 000, 1 fő 15 és 6 fő 10 000 forint támogatásban részesült, elutasításra 2 személy került, akik nem feleltek meg a rendeletünkben foglaltaknak. Természetbeni támogatás, tűzifa támogatás kérelem 23 érkezett. Itt ugye a múltkor beszámoltunk már róla, hogy az államilag támogatott szociális tűzifa keretet az teljes mértékben kiosztásra került, felhasználtuk, és itt amíg most a januári testületi ülés óta támogatásként adományozott tűzifák mennyisége, tűzifa mennyisége az már teljesen a saját forrásból vásárolt tűzifa felhasználása. Itt 18 fő részére került 1-1 köbméter kiosztásra, kihordásra, 5 fő kérelme lett elutasítva, tehát itt 23-an kértek ilyen jellegű támogatást, ami ezekről született eddig döntés, de ahogyan az előző évek gyakorlata mutatta, hogy folyamatosan fognak még itt a fűtési szezonba érkezni. Felkészültünk rá, hisz az előző testület biztosította a keretet a tűzifára természetbeni adományozáshoz. Február 5-én részt vettem a Kavulák János Általános Iskola félévi értekezletén. Az értekezleten jelen volt Nézis László képviselő úr is, mint az iskola tanács tagja, és akkor itt meg is kérem Lászlót, hogy tartsa meg a rövid beszámolót, tájékoztassa a testületet az általános iskolán. Igen, február 5-ére kaptunk egy meghívott polgármester úrral. Igazából az iskola tanács vagy intézményi tanács ekkor tartotta féléves tájékoztatóját. Kaptunk egy elég nagy ismeretanyagot, amit úgy gondolom, hogy helyek közel értelmeztünk is. Igazából a igazgatónő, illetve igazgató helyettes asszony bemutatta az éves tematikát, mint a
tanulmányi, kulturális és a sport terén. Annyira ezt nem részletezném, talán mert hát nyilván nem kérdőjelezzük meg az ő szakmaiságukat, ezt elfogadtuk és mindenben egyetértettünk. A sportra csak annyit kitérnék, hogy hát biztos hallottátok, hogy iskolánk ebben az aktív iskola programban a Nagyvagy sport rendezvényen képviseli kis falunkat, és hát elég ügyesek is voltak, mert ebből a 18 csapatból ilyen csoport elődöntőkben 3. helyezettek lettünk, ez ugye most szombaton volt, úgyhogy hát büszkék lehetünk a gyerekekre. Ezúton szeretném igazgatón köszönetét átadni így az önkormányzat, illetve a polgármester úr felé, hogy a falubuszt minden további nélkül biztosította számukra. Meg hát mindenkinek köszönik az egyéb segítségeket. Hát igazából azt tudnám mondani, igazgatón úgy nyilvánult meg, hogy nem szenvednek hiányt semmiben, tehát általános iskolai szinten szinte mondhatni mindenük megvan. Most ez nem azt jelenti, hogy majd soha nem kérnek tőlünk semmit. Tehát informatikailag, sporteszközökkel és tényleg mindennel, amivel lehetnek, fel vannak szerelve. Egyetlen egy észrevétel, ami esetleg a jövőben hát minket érinthet, ott is sajnos ez a vizásblokk az iskola konyha mellett, ami egy kicsit olyan kirívó az iskola környezetében. Nyilván, ha tehetik, akkor pályázni fognak, de minden támogatás, segítséget az önkormányzat részéről majd elfogadnak, ha esetleg sor kerül rá. Hát és talán akkor a végére hagytam a legkörülményesebb gondolatot, ez a beiskolázásnak a kérdése, ami sajnos hát ugye az óvodától indul, és elindult egy ilyen, mondhatom, rossz hírkeltés, vagy valami hasonló itt a településen, és hát ez nem egy jó irány, én úgy gondolom, mert azért, mert szülők és tanárok között esetleg valami nem egyetértés alakul ki, ez nem feltétlenül kéne, hogy ilyent generáljon, hogy más szülőket lebeszéljünk arról, hogy a gyerekeket ide írassák be, vagy oda írassák be, de mindenki megnyugodhat, mert az iskola létszáma így is növekvőben van, tehát a településünkre ugye költözött néhány család, úgyhogy nőtt az iskola létszáma, az igazgatón megnyugtat mindenkit, hogy minden osztály el fog indulni, nincs ilyen probléma. Hát nagy vonalakban ez lenne, amit el tudok mondani. Ja, köszönöm szépen a kiegészítést. Hát bizony, talán már a múltkori testületülésen is elhangzottak ezek a problémák, hogy valahogy én kérem a lakosság iskolakorú gyermekeket nevelő részét, hogy azt vegyék figyelembe, hogy itt Berzencén ahhoz, hogy egy megfelelő színvonalú oktatást kapjon egy gyermek, én úgy gondolom, hogy minden feltétel adott. Az iskola részéről, az önkormányzat részéről. Nyilván, hogy vannak olyan élethelyzetek, amikor nem lehet megoldani, vagy másképp szükséges megoldani, más intézménybe vigyék el a szülők a gyerekeket, de én mindenképpen azt kérem, hogy aki csak ilyen vélt, vagy hallomásból úgy gondolkodik, hogy már itt aztán valami nem jól működik, meg egyebek, először is győződjön meg, saját maga mindenki erről, az iskola annyi olyan programot hirdet és bonyolít le, amivel mindenki meg tud győződni, hogy valóban milyen lehetőségek vannak itt ebben a mi általános iskolánkban. Én úgy gondolom, hogy nincs semmi olyan ok, ami miatt ne ide járathatnák a berzencei szülők a gyermekeiket. Köszönöm. Tehát február 6-a a következő dátum, amikor részt vettem a Csurgói Kistérség többcélú társulási ülésén.
Hát itt egy elég nehéz helyzet alakult ki. Egyébként elfogadta nyilván a társulás a költségvetését, és a társulás fenntartásában működő szociális intézményeknek az elhelyezése, ugye Csurgó város nyert egy pályázatot a jelenlegi Kossuth utcai épület felújítására, és ehhez szükséges az, hogy a két ott lévő intézményt elhelyezze külön helyszínre. Ez már mondhatjuk azt, hogy tavaly ősz óta napirenden van ez a probléma, itt a helyszínek keresése, amit sajnos még igazándiból csak részben sikerült megoldani, ugyanis a gyermekjóléti szolgálatnak sikerült az egészségközpont centrumban helyet találni, viszont a Napsugár intézménynek volt egy fölvetés, hogy mint lehetőség a művelődési ház második emeletén egy átalakított részlegbe kerüljenek, vagy a történelmi parkba. Ez nem sikerült ezt a társulási ülésen megoldani, ezért elnapolta a társulás ezt a kérdést, és emiatt 11-ére hívtunk össze egy új ülést, ahol azt vártuk, hogy majd a Csurgó város részéről, mint tulajdonos, hát a művelődési háznak nyilván a város a tulajdonosa, egy kész tervvel fognak oda érkezni, és a lehetőségeket fölvázolják. Sajnos ez irányban inkább még úgy nézett ki, hogy hogy nem lehet megoldani kategória jött elő, úgyhogy erről rövid 1,5 órás, 10 perces napirendből egy jó 2,5 órás vita, személyeskedésekig fajuló vita kerekedett ki, hát nem igazán sikerült döntésre jutni, úgyhogy a Napsugár intézménynek az alapítókirat módosítása az egyelőre még mindig függőben van. Viszont annyi sikerült elérni, vagy hát tudomásunkra jutott, hogy ott is a közbeszerzés csúszása miatt van még egy plusz hónap a lehetőség, a kiköltözés lehetőségére, tehát március 31-ig van úgymond ideje a kistérségnek, illetve a városnak megállapodni valamiféle megoldásban. Ezután következett a Csurgó és környéke egészségügyi társulás ülés, ahol meghívottként vettem részt, mint Berzence polgármestere. Gyakorlatilag minden létező problémáért Berzence a hibás és a felelős. Tehát a társulás költségvetését sem fogadták el a társult tagok. Berzence hozzáállását, illetve válaszát várják ahhoz, hogy legyen őnekik költségvetésük, amit én jeleztem, hogy én azért ezt nagyon furcsának tartom, hogy egy nem létező tag, vagy nem létező majd jövőbeni társulandó tagtól tesznek függővé aztán mindent, de egyébként ott ami ugye itt volt a Illia Csaba elnök úr és az Orbán főorvos úr a tájékoztatón, amin elhangzott, hogy mennyivel kellene úgymond hozzájárulni, beszállni ebbe a társaságba. Az új információk szerint az 5,8 millió helyett már 6,2, majd 6,3 millióról szólna a történet, és igazándiból az a 47 millió forintos hiány, amivel küszködik ez a társulás, plusz még 2 munkaügyi per elé néznek, amit Orbán főorvos úr, mint igazgató tájékoztatása szerint ez durván még egy olyan 10-20 millió forint közötti kiadást fog jelenteni ennek a társulásnak. Én úgy gondoltam, én ott jeleztem is, hogy mondom, nem hiszem, hogyha mi be is szállunk ebbe, akkor itt a probléma megoldódna, illetve amit megerősített a főorvos úr is, hogy minél több szolgáltatást próbálnak hozni, ahogy itt is elhangzott, itt aztán a szájsebészettől kezdve minden lesz, ez csak növeli a kiadást, és finanszírozási oldalról havi szinten folyamatosan nő a hiány. És akkor erre a főorvos úr azt válaszolta, hát ez a tagoknak a felelőssége, hogy fenntartsák majd ezt a szolgálatot, és a hiányt is be kell adni. Ott elhangzott a társult tagok, vagy a fenntartó tagoknak a véleménye is. Vannak olyan települések, akik eleve már olyan testületi határozattal érkeztek oda, erre a társulási ülésükre, hogy kizárólag csak a tavalyi évi finanszírozás erejéig dönthet a polgármester az egyebek, a költségvetés vonatkozásában, illetve több település megfogalmazta, hogy ők legszívesebben ebből kiszállnának.
és az államnak vissza kell adni ezt a feladatot, hát ekkor furcsa az, hogy tőlünk pedig elvárják, hogy lépjünk be. Én a költségvetéshez egyébként, ugye hát előzetesen egyeztetünk, már beszélgettünk is mi erről, azért nem is hoztuk ide, mivel ismerjük a képviselőtestület álláspontját ezzel kapcsolatosan, hogy társulni egyáltalán nem áll szándékunkba ebbe a formációban. Az is nyilvánvaló, hogy a betegforgalom szempontjából Berzence maximálisan kiveszi a részét, és a finanszírozásnak a betegforgalomnak 13%-át mi adjuk, és ezáltal egy nagyon stabil finanszírozást tud lehívni a szolgáltató a mi berzencei betegforgalom után. Fölmerült még egy olyan kérdés, hogy ha nem szállunk be, akkor esetleg támogatást és nyújthatnánk, ezt szívesen elfogadnák azt is a társadalmi szerepvállalás jegyében, úgyhogy a testületi tagoknak erre kell döntést hozni, vagy hát akarnak-e döntést hozni. Az előzetes ismeretek alapján itt kijelenthetem, hogy erre Berzence nem akar társadalmi szerepvállalásba beszállni ebbe a kérdésbe. Tehát egy ilyen patthelyzet alakult ki a társulásban, mondom, mint külső tag vettem részt, és hát meghallgattam a problémákat, amik elég súlyosan érintik ezt a 17 települést. Ezt követően volt a Csurgóközpontú Szociális és Gyermekjóléti Társulás ülése, amin meghallgattuk az intézményvezető asszonynak a szakmai tájékoztatóját, és döntöttünk is különféle, elfogadtuk a költségvetését, illetve az óvoda nyitvatartását és üzemeltetését, nem a berzenceit, ami a társulásé Csurgón található. Február 12-én a Berzencei Zrínyi Miklós művelődési ház adott otthont a Nemzeti Művelődési Intézet Somogy vármegyei igazgatósága által szervezett közművelődési szakmai napnak. Ott, mint házigazda, valamint Isó Edina igazgatóasszony és Szászfalvi László országgyűlési képviselő úr köszöntöttük a mintegy 50 településről érkező szakembereket, és vettünk részt szakmai előadásokon. Február 19-én került sor az észlelő és jelző rendszeres szolgálat éves tájékoztatására, melyen a Csurgói Járási Család és Gyermekjóléti Központ és Szolgálat vezetője Buzásné Mester Bernadett, települési feladatokban érintett szakemberek, valamint Dergezné Benke Katalin védőnő, Tóthné Szilvási Andrea Kavulák János általános iskola igazgatója vettünk részt, és hát ott tájékoztattak a szolgálat részéről bennünket a szociális helyzetről, a jelző rendszeres problémákról, illetve hogy milyen jellegű problémák jelentkeztek a településen. Annak ellenére, hogy itt a legtöbbet az iskolai iskolákból érkeztek jelzések a nem megfelelő tanulmányi helyzetről, az elhanyagolásról, illetve az iskola látogatási problémákról, de sajnos az egyéb, akár a könnyű drogoknak a megjelenése is már megemlíthető, bár fertőzöttség tekintetében Berzence még mindig azt lehet mondani, hogy egy nagyon jó helyen áll, de sajnos problémák itt is vannak, de ez lehet, hogy azért képviselőtársak is napi szinten is találkoznak a szociális helyzetből adódó problémákkal. Ezeket folyamatosan a szakszolgálatoknak a vezetésével, illetve az intézmények képviselőivel meg kell oldani. 20-án képviselőtársakkal részt vettünk a Borostyán Nyugdíjas Klub Farsangi mulatságán a művelődési házban, és tegnap délutáni órákban fogadtam dr. Herr Gyula urat, a Nagyatádi Extreme verseny főszervezőjét, és egyeztettünk az augusztus 10-én megrendezésre kerülő hosszú távú triatlon verseny Berzencét érintő lehetőségeiről és feladatairól is. Az elmúlt testületi ülés óta, amiről még be kell, hogy számoljunk, ez a belvíz rendezési pályázatnak az anomáliái. Egy kicsit kellemetlen helyzetbe került az önkormányzat, ugyanis
valahogy érdekes módon nem úgy történik a közbeszerzési eljárás lefolytatása, ahogyan mi gondoltuk és szerettük volna, illetve hát ami mondhatni, hogy a normális mederbe folyik, ugyanis amiről mindannyian tudunk, hogy a Kisfarkas, Arany János és Május 1 utcákról szól ez a beruházás, és ennek az egésznek szeptember 30-áig a kivitelezési szaknak meg kell történni. Ugye itt az elhalasztott közbeszerzési eljárást már újra kiírtuk, de most is egy kicsit olyan furcsa helyzet alakult elő, hogy majdnem úgy néz ki, hogy itt egymásra mutogat a közbeszerző, a projektmenedzser, a pályázat szakmai tervezője, és ennek okán március 4-én 9 órára én meghívtam az összes érintettet ide az önkormányzathoz, a hivatalba, hogy üljünk le szemtől szembe, mert az a telefonon, e-mailes közvetítés, ez nem működik. Tehát itt mindenki a másikra mutogat, és a vége az lesz, hogy nekünk, mint a pályázat elnyert tulajdonosa, mi fogjuk húzni a rövidebbet, hogyha nem valósul meg a kivitelezés. Én bízom benne, hogy ez a feladat, vagy ez az egyeztetésen olyan elhatározásra fog itt jutni mindenki, hogy tudatosul bennük, hogy egy a cél, ennek meg kell valósulni ennek a pályázatnak. Külterületi utak pályázat, amiről szintén volt már, és döntöttünk is, ugye itt illetve az egyebekben majd kell erről dönteni a napi rendek szerint. A felmérés megtörtént, a pályázat előkészítése megtörtént, a szerződéskötés szintén megtörtént. A tervezés szakaszában van ez a feladat, úgyhogy ez halad, és reméljük, hogy itt ennek a közbeszerzése majd nem ilyen körülményesen fog megtörténni. A házi orvosi szolgálattal kapcsolatosan jelenleg még ugye április 30-áig a Borbála doktornő látja el ezt a 2-es házi orvos körzet feladatait. Én bízom benne, hogy a későbbiekben is sikerül megfelelő megoldást találni. Ezen folyamatosan egyeztetünk és dolgozunk a szakhatóságokkal is, illetve hát a házi orvossal is. Ami még fontos itt is megemlíteni, hogy március 10-én egy közmeghallgatás lesz, oda majd várunk mindenkit, a lakosságot is, és én kérdezem, hogy ezzel az előterjesztéssel kapcsolatosan kérdése, véleménye van valakinek, amit most itt elhangzott. Amennyiben a testület elfogadja ezt a két ülés közötti beszámolót, kérem, akkor készfenntartással jelezze. 5 igen, 1 tartózkodással elfogadta a képviselőtestület. Köszönöm szépen. És akkor rátérünk a következő napirendre, a szervezet és működési szabályzat módosítására, ami szintén egy írásos előterjesztés, ha megtalálom. Valóban tettem. Itt van. Megvan. Megvan, köszönöm. Szintén kötelező feladatok jelentkeznek ebben az előterjesztésben, ugyanis az egyik pontosan a házi orvosi ellátás miatt szükséges a módosítás, illetve volt még benne egy olyan előterjesztésben, egy olyan kofog, ez a kormányzati feladatokat jelöli, a házi orvosi ügyeleti ellátás, ami már megszűnt, tehát nem önkormányzati feladatként működik, illetve az önkormányzat nyert egy reneszánsz napra egy pályázatos összeget, egy 7 millió forintot, és emiatt egy közművelődési kofogot kell beilleszteni a szervezeti és működési szabályzatunkba, ami egy egész életre terjedő tanulás amatőr művészeti feladatokat jelöl, és ezt az előterjesztést szintén írásban megkapta minden képviselőtestületi tag, és a Szociális és Ügyrendi Bizottság is tárgyaltani át a szót a bizottság tagjának. Igen, bizottság megtárgyalta, és kérjük a testületet, hogy elfogadja. Köszönöm. Kérdés van-e az előterjesztéssel kapcsolatosan?
vélemény. Akkor, hogyha nincsen, akkor az előterjesztésben meghatározott rendelet elfogadására kérem a képviselőtestületet, amiben a kihirdetési záradék rendelkezik, hogy jelen rendelet kihirdetése 2025. február 26. napján kerül kihirdetésre. Tehát ezzel, aki a rendeletet elfogadja, kérem készfenntartásra szavazzon. Ellene tartózkodott egyhangulag a képviselőtestület jóváhagyta a szervezeti és működési szabályzat módosítását. És akkor most van az egyéb aktuális kérdések, amelyben ez a külterületi útpályázathoz szükséges a testületnek határozatot hozni, hogy a Berzence Nagyközség Önkormányzat képviselő testülete dönt arról, hogy az alábbi fejlesztést megvalósítja, a külterületi utak fejlesztése kap RD 43/1/25 kódszámú felhívás, és a fejlesztés megnevezése projekt címe az Berzence külterületi út fejlesztése, és amely ingatlanokat érinti, ez a Berzence zártkert külterület 2832, a 2815/1, a 2794-es helyrajzi számú, aztán a 2881-es helyrajzi számú és a Berzence külterület 033 helyrajzi számú területeket a pályázathoz csatolja. Kérdés van-e ezzel a kapcsolatosan? Ezek a külterületek, ezek a Kanizsai út, illetve az Zrínyi utca felé, a Szeméttelep felé és a Diófa utca fele visszaforduló területekről szól ez a történet. Az pályázható összeg az ugye 150 millió forint, amit említettem már, az előzetes fölmérés megtörtént, hogy mi fér bele, az a konkrét számítások alapján fog megtörténni. Itt még rengeteg feladat van, tehát a telek tulajdonosokkal mindenkivel meg kell állapodni. Ugye a pályázatnak vannak különféle pontrendszerű elszámolandó pontrendszere, és hát itt az őstermelőkre kell, vagy lehet plusz pontokat szerezni, és ez miatt kell összehívnunk azokat a telek tulajdonosokat, egyszerűbb, akik ott érintettek, hogy tájékoztatjuk őket, és hogy mit fog jelenteni ez a projekt megvalósítása. Jelen esetben, ami a költségekbe belefér, az egy ilyen murvás, burkolattal ellátott út, a vízrendezéssel kapcsolatos, vagy kiegészítve. Tehát röviden ennyit erről a kiegészítésre. Kérdés? Annyit még kéne a telek tulajdonosoknak, hogy húzzanak vissza a saját telkükre, mert vannak olyan 12 méteres utak, ami jó, ha 4 méter széles. Ezt akartam kérdezni, mert ezeket elég jól elbisorolták az utat. Nem csak az árok rendezés, tehát hogy az út szélére... Megfelelően felmérés fog következni, tehát ki kell mérni azt az utat pontosan, mert itt a 6 és a 12 méter között vannak egyébként az utak. Ami a pályázati feltétel, hogy legalább 3,5 méter széles utat kell, az számolható el minimálisan a forgalom figyelembevételével. Ugye azért nagy gépek kell, hogy közlekedjenek, tehát minimum ekkora szélességű szilárd útburkolatot ki kell alakítani. Tehát ez is megvan, hogy milyen feltételekkel lehet, de egyébként igen, a bejáráson is már látszott, hogy van, ahol nem ott megy az út, ahol megy, de az évtizedek alapján így alakult ki, hát most a pályázattal majd helyre kell állítani itt is a telekhatárokat. Ami valószínű, hogy mint minden ilyen telekvita, akár csak a bástyafal esetében majd fog némi felháborodást, vagy nem egyetértést okozni, de én bízom benne, hogy akik ott érintettek, azok belátják azt, hogy nekik készül ez az út leginkább. Köszönöm szépen. Kérdés egyéb? Ha nincs, akkor én kérdezem, hogy ezt a határozatot a képviselőtestület, aki elfogadja, azt készfenntartással jelezze. Ellene tartózkodott. Köszönöm. Egyhangulag akkor elfogadtuk, és ezt tudjuk csatolni a benyújtandó pályázathoz. Én kérdezem, hogy az egyebekben képviselőtársaknak bejelentése, kérdése van-e? Nézics László, parancsolj. Attila megbízott igazából, hogy a nevében ezt a kérdést tegyen fel, miszerint a
házi beteg gondozás személyi feltételei, hogy miként, hogy teljesülnek itt a településen. Ezt most nem tudom, hogy ő igazából neki jöttek-e a negatív visszajelzések, vagy valahonnan jöttek, hogy igazából minőségi és időbeni hiány van, tehát rövid ellátás, és igazából a minőség sem megfelelő. Hogy ennek igazából hol tudunk utána járni, vagy ezt ki ellenőrzi ez valaki, vagy... Hát ez társulásos formában működik ez a gondozás. Most ugye ennek a napi rendje, amikor beszámolnak majd a testületnek a működésről, az májusban lesz. Az a májusi testületi ülésen. Esetleg addig, hogyha vannak konkrét jelzések, konkrét ügyre vonatkozó jelzések, akkor én szívesen egyeztetek a vezetővel, hogy ez miből adódik ez a probléma, és mit lehet tenni adott helyzetben, hogyha ez a probléma valóban létezik. A szolgáltatással kapcsolatosan megérkezett 22 főt látnak el, 3 fő gondozóval, vannak köztük, akik napi 1 órába, 2 órába, és vannak, akik 4 órás ellátást igényelnek. Sajnos itt is vannak a személyi problémák, úgymond a szolgáltató részéről, és ebbe kérték is a segítségünket, hogyha személyt tudunk biztosítani, akár közfoglalkoztatás keretén belül olyan személyt tudnánk találni, aki ebbe a feladatba részt tudna venni, ugyanis a finanszírozás az olyan, hogy megvan a kötelező minimum létszám, amit megfinanszíroz a központi költségvetés, de ez meg pont arra a feladatra elég, amit jelenleg ellátnak. Tehát amikor ott is, hogy szabadságolás, vagy betegség, vagy egyéb közbe jön, akkor nincs helyette olyan személy, aki ezt ellátná, és ezért kérték ott azon a társulási ülésen, amiről az előbb beszámoltam, hogy minden település, aki ebben a társulásban érintett, hogy lehetőség szerint biztosítson olyan személyt, aki be tudna kapcsolódni ebbe a feladatba. Nyilván nem egyszerű ilyen személyt találni, mert házakhoz kell menni, be kell menni, nem mindenkit fogadnak el ezek a személyek, és nyilván akiket ápolnak, de most azon vagyunk, nem tudjuk még, ugye február végén lejár a közfoglalkoztatási lehetőségeink lejárnak, és nem tudunk még semmit, hogy felmérés az elkészült, hogy mennyi főt igénylünk, milyen feladatokat akarunk ellátni, leadtuk a munkaügyi központ felé, bízom benne, hogy legalább ekkora létszámot fogunk kapni, és lesz közte olyan, aki ebbe a feladatba bevonható, mert az lenne nekünk is az érdekünk, hogy ha helyi van, akkor nyilván azért a helyismerettel, ha olyan személy, akkor azért könnyebb a feladat ellátása. Tehát konkrétan hozzánk nem érkezett panasz a szolgáltató részéről, vagy a szolgáltató ellátásával kapcsolatosan, akkor a következő. Majd akkor ezzel a helyettesítéssel kapcsolatban is azért lehetnek aggályok, mert ugye a gondozást vagy a szociális segítést ezen belül el kell választani. Ugye vannak olyan feladatok a gondozáson belül, amihez feltétlenül szakember szükséges, a szociális segítés tekintetében, hogy most viszek be fát, vagy elfutok a boltba, azt ugye meg tudja oldani más is, de viszont egy személy, egy közfoglalkoztatott, aki nem rendelkezik a megfelelő végzettséggel, teljes fokúan helyettesíteni egy gondozót nem tud. Egy nap. Tehát így bizonyos helyzetekben biztos, hogy be tud segíteni, bizonyos feladatokat át tud venni, de konkrét ellátottakat esetlegesen hosszú távon, gondolok itt akár 3 nap vagy 1 hétre, nem biztos, hogy ez jó megoldás. Illetve volt olyan igény is, hogy ez a 4 órás gondoskodásról vagy ellátásról, és a szolgálat részéről 2 órát tudtak volna csak maximum biztosítani, erre a gondozott hozzátartozója megköszönte, és azt se kérte. Tehát nyilván nem egy egyszerű feladatás sem, amikor emberekkel, főleg olyan, hogy
beteg, kiszolgáltatott emberekről kell gondoskodni, ez nem egy egyszerű. Tehát megvizsgáljuk, hogyha Attila konkrétumokat is fog majd tudni. Az a probléma, hogy régebben volt itt erre alkalmat, csak hát a szociális otthon felszívta ezeket az embereket, ezeket a szocgondozókat, ugye. Nekem még egy kérdésem lenne, csak így a lakosság megnyugtatása miatt, hogy ha esetleg nem csatlakozunk az egészségügyi centrumhoz, akkor ugyanúgy elmehetnek vizsgálatokra. Na, igen, csak ugye sok kérdés jött már ezzel kapcsolatban, hogy ugyanúgy mehetnek el, hogy... Természetesen, sőt. Az egészségügyi centrum, nem tudom most teljesen mindegy, mi a nevük, idézőjelben, ahogy elmondta főorvos úr is ezen a társulási ülésükön, hogy még Kanizsa fele is, tehát gyakorlatilag promotálni kell a szolgáltatást, hogy a betegeket összelosszúzzák, ahhoz, hogy a finanszírozás, hogy a normatívát, az ellátási normatívát le tudják igényelni utánuk. Tehát Berzencének az elsődleges ellátási területe az a csurgói ellátó. Tehát mindenkit fogadnak, senkit nem fognak elküldeni, és minél többen mennek, annál jobban örülnek Csurgón, mert annál több lesz a leívható normatíva a betegforgalom után. Tehát mindenki nyugodtan megy oda. Így van. 40 000 ember kéne ahhoz, hogy a csurgói, vagy egy ilyen, pont tök mindegy, egy ilyen járóbeteg szakellátót rentábilisan lehessen üzemeltetni. Ezt akkor is tudták, amikor ezt létrehozták, ugyanis az ilyen vastag anyag, amit kiadtak, akkor ez többször is szerepelt ebben, mert ugye az azért volt olyan vastag, mert mindent legalább 3-szor le kellett írni, mert akkor drágábban meg lehetett számítani ezt a szakértői akármit, le volt írva. És ez úgy valósult meg, én elmondom, hogy Barcs is ide lett tervezve. Másik dolog, hogy Barcson ugyanakkor épült egy ilyen nevű centrum, ahol viszont a csurgóiak voltak oda, a csurgós környéke volt odaírva. Tehát itt az alap, hogy most ez miért mindig hiányosan üzemel ez a cég, itt keresendő, hogy nincs meg hozzá megfelelő mennyiségű ember. Mert ha meg lenne, ugye hát sajnos amilyen egészségű állapotunkban, az kitermeli, hogy a sok beteget, a több beteget, aki egyébként hozzáteszem, Zalából elég sokan járnak már ide, akik után még azt a pénzt se kapják meg, amit Berzence után megkapnak. Az elsődleges ellátást, mert ők Kanizsára kapják. Csak ami Kanizsán 2 hónap egy ultrahang, itt 2 hét, vagy még rövidebb. Tehát ezért sokan ide járnak. Tehát kell menjenek nyugodtan a berzenceiek, ezért nem fogják őket. Sőt, sajnos az a baj, hogy az egész 11 néhány ezer embernek is egy része már nem ide megy, mert a Kanizsához közelebb eső falvak oda mennek. Kanizsára. Tehát járnak Kanizsára ugyanígy, meg járnak innét is Határra, mert egyébként minden szakma meg nincs itt meg. Tehát ultrahang, vagy a urológia, orrfülgége, az nincs. Ahhoz így is el kell máshova menni. Tehát nem kell félni, el fogják látni őket, ha majd lesz hozzá orvosuk. Jó, ezek a szakmákhoz is. Van esetleg egyéb hozzászólás, felvetés, észrevétel? Amennyiben nincs, akkor én még egyszer meghívok mindenkit a kameránkon keresztül, hogy 2025. március 10-én kedden 18 órakor lesz a közmeghallgatás a művelődési házból, oda várunk mindenkit, és ha lehet előzetesen, akkor küldjék el a kérdéseiket, hogy föl tudjunk készülni rá, és akkor konkrét válaszokat is tudjunk adni. Köszönöm szépen mindenkinek a megjelenést, a döntéshozatalt, és az ülést bezárom.